elkóborol, bolyong, kimegy a házból, aztán nem jön vissza. Ezek nagyon-nagyon tipikus demencia tünetek, tulajdonképpen ez egy tünet, az elkóborlás vagy bolyongás nevű dolog. A kettő egy picit más, az elkóborol az, hogy kimegy a lakásból, aztán megy világnak. Nem nehéz belátni, hogy ez mondjuk mennyire nagy veszélyekkel tud járni, mert az úton sem néz körül, csak megy. A bolyongás az pedig, hát az ilyen jön-megy céltalanul, bent a lakásban, nem láthatóan ott van, de nincs ott, de nem találja, de nem tudja mi az, de tehát ez a céltalan bolyongás. Úgyhogy nézzük meg, hogy mi van a tünet mögött, és mit lehet vele csinálni. A tünet mögött meglepően komplex dolgok állnak, és ezek közül is a legősebb talán az, hogy el van veszve az időben. Ez az időben elveszés, ez egy ilyen mindent átható tünet a demenciában, mert időben el lehet veszni sokféleképpen. El lehet veszni a napban, nem tudjuk, hogy hány óra van, hogy éppen mi a cselekvés, hogy alvásidő van, vagy aktivitásidő. El lehet veszni a saját életünkben, hogy nem tudjuk már, hogy hány évesek vagyunk. És akkor megtörténik az, hogy mondjuk szembe jön saját magával egy tükörben, és nem ismeri fel magát. Ki az az öreg néni ott? Hát ez nem én, biztos nem. Ugye? El lehet veszni, hát azt már nem is mondom, hogy így az évben, hogy tavasz van, vagy ősz, vagy az még a legkevesebb. A probléma az, amikor az ember úgy egyáltalán nem tudja, hol van az időben, és ezáltal totálisan felborul az élete, úgyhogy mindenkinek mindenféleképpen segíteni kell neki valahogy itt maradni. És ezt azért mondtam el, mert a kóborlásnál könnyen lehet, hogy egyszerűen átkerül egy másik időségbe, tök mindegy hány óra van, de legyen mondjuk reggel, és neki indul, mert azt mondja, hogy menni kell a gyerekekért az iskolába. És akkor először is nem is az a napszak van, másodszor a gyerekei már 58 évesek, tehát hogy sehogy nem jön ki az idő, de számára az ő elveszett idejében, az ő valóságában, ott ez egy nagyon valóságos dolog, és akkor neki ez így bevillan, hogy menni kell a gyerekekért az óvodába vagy az iskolába, és akkor kisétál az ajtón, és megy a gyerekért az iskolába át az úton. Szóval az időben elveszés az egyik, ami mögötte van ennek a tünetnek, és hát ezt nyilván meg kell oldani úgy, hogy ne tudjon kimenni. Hiába mondod el neki, hogy a gyerekeid már felnőttek, meg amúgy se délután 2 óra van, tök mindegy is. Először is fizikailag meg kell oldani, hogy ne tudjon kimenni az ajtón a veszély miatt. De persze ez elég drasztikus dolog, érdemes elvonni az ő figyelmét. Van egy ilyen technika, amit hát angolul tudok mondani, ez a redirection nevű dolog, ami azt jelenti, hogy így egy ilyen másik irányba állítani. És egy kicsit így visszahozni, és szépen finoman úgy újra tervezni az ő útvonalát. Tehát, hogy így el az ajtótól. Ezt egyébként akkor tudod megcsinálni, hogyha te nyugodt vagy. Ha te ingerült vagy, akkor biztos, hogy ellenállást váltasz ki. De ha úgy egy kicsit vele mész, és azt mondod, hogy egy picit várjunk azzal az iskolába menéssel anyuka, mert még korán van, és így arrébb viszed egy kicsit a vállánál fogva, hogy másik irányba állítod, akkor azzal még lehet esélyed. Ez a nyugodtság, ez nagyon fontos. Az is nagyon fontos, hogy nem mondd neki, hogy Úristen, mekkora hülyeségeket beszélsz, hanem úgy nyugtázd, hogy neki most ez van, hogy ja, mész az óvodába, hát egy picit később, késleltessük azt az óvodai utat, ugye? Ez az egyik, tehát az időben elveszés, és ez a másik pályára állítás, ez azért szokott sikerülni. Aztán, ami még sikerülhet, ami még sokat segíthet, az az, hogy letakarod az ajtót. Mondjuk egy szőnyeggel, vagy egy lepedővel, vagy bármivel, hogy ne lássa, hogy az ajtó. Van olyan demens, akinek ennyi elég is, mert a tájékozódási problémái miatt, hogyha ott az le van takarva, akkor nem biztos, hogy megvan neki, hogy ez egy ajtó. Van, aki tudja, hogy ajtó, és tudja, hogy átverték, de ennek kisebb az esélye. Illetve nekem van egy nagyon nagy kedvenc módszerem erre, ami mindig bejött. És ez a következő, hogy az ajtó elé oda kell tenni egy fekete lábtörlőt belülre.
És ez azért működik, mert a demenciában a látás megváltozása miatt esélyes, hogy azt fogja hinni, hogy ez egy luk, és nem mer oda menni az ajtóhoz, egyszerűen fél tőle. Meg fog állni előtte. És nekem ez a módszer mindig működött. Ez egy csodálatos módszer volt arra, hogy ne menjen ki az ajtó. Nyilván be is volt zárva az ajtó, de hogyha be van zárva az ajtó, különösen Alzheimer korban van egy ilyen fixáció, hogy kulcsok, zárak, ajtók, kilincsek, és akkor oda megy, és akkor ráncigálja az zárt ajtót, meg mindenféle ilyen tébolyult dolgok tudnak történni, de hogyha oda van téve elé belülre egy fekete lábtörlő, akkor kisebb az esélye, hogy egyáltalán a kilincsig oda nyúl, hogy odaér az ajtóig. Ezt érdemes kipróbálni. Aztán még egy nagyon fontos dolog, amit szintén tapasztalatból mondok. Hogyha olyan dolgok vannak az ő látóterében, amik arra emlékeztetik, hogy menni kell, hát lehet ez autókulcs, lehet, hogy a kabátok látványa, tehát bármi, ami őt arra emlékezteti, vagy azt kapcsolja be nála, hogy menni kell, akkor ezeket a tárgyakat el kell tenni. Én valahogy rájöttem Gabi, középsúlyos, hosszú távú Alzheimeres betegem esetében, hogy mik voltak ezek a tárgyak. Például egy ilyen tárgy volt a pénztárca, és rájöttem, hogy ha ott van elől a pénztárca, akkor azt fogja hinni, hogy boltba kell menni, és akkor ergo ki kell menni az ajtón. Tehát a pénztárcát azt gyorsan eltettem onnan. De ugyanígy az autókulcsot is eltettem, a kabátjait is eltettem, mindent eltettem, és ez működött is. Ő nagy bolyongó és szökő volt, és nálam ez, hogy letakartam az ajtót egy lepedővel, elétettem a fekete lábtörlőt, és mindent eltettem, ami a menésre emlékeztette, ez kifejezetten sokáig működött ez a módszer. Aztán érdemes kinyomozni, hogy egyébként hova akar menni és miért. Mert nagyon könnyen lehet, hogy egyszerűen csak mondjuk pisilnie kell, és el van veszve ebben az egész kontextusban, ami itt ebben a valóságban van, és hogy nem jó helyre megy. És akkor kimegy az ajtón, mert pisilnie kell, miközben lehet, hogy csak úgy arrébb kell egy kicsit logisztikázni, hogy elérjen a WC felé. Ugyanígy, hogy éhes-e, szomjas-e. Mert lehet, hogy éhes, és akkor az ő világában valahogy az van, hogy el kell menni a boltba venni kaját. És akkor kimegy a boltba. Tehát, hogyha ismered a betegedet, mert ugye annyiféle oka lehet, de ha ismered a betegedet, akkor egy kicsit tudsz az ő fejével gondolkodni, és akkor meg tudod szüntetni ezeket az ingereket, vagy úgynevezett triggereket, tehát a cselekvés kiváltóját, és aztán hát ha segítesz ezen a tüneten. Ami biztos, hogy nem segít, az az ingerült, maradj már a fenekeden, ülj már le a gedre. Hova mész már megint? Ezek semmit nem fognak segíteni, sőt duplázzák a problémát, mert zavart lesz, mert ellened fordul, mert agresszív lesz, mert morogni fog, mert te is megőrülsz tőle. Tehát sokkal ügyesebben is meg lehet oldani, hogy finoman, egy kicsit így redirekteljük, tehát hogy másik irányba állítjuk, meg eltesszük, mindent elteszünk, ami őt arra emlékeztetheti, hogy menni kell. Illetve még egy dolgot érdemes kipróbálni, amikor így másik irányba állítom, hogy felajánlok neki valami olyan cselekvést, ami neki jó. Tehát például azt mondom, hogy gyere, most sütöttem meg azt az almás pipét, gyere, menjünk ki a konyhába, és egy kicsit így vállánál fogva arra irányítom a konyha felé, mert hogy ugye a demensnek a figyelme az nagyjából semennyi, és éppen ezért könnyű elvonni a figyelmét egy másik irányba, és hogyha ez egy kellemes cselekvés, akkor van esélyed arra, hogy hát veled megy. Nyilván nincs általános recept, ebből a videóból én azt remélem, hogy egyfajta ilyen szemléletet tudtam neked adni, hogy először is értsd meg a tünet mögötti valószínű okokat, meg próbáld ki ezt a kicsit furfangos megközelítést, hogy ne az legyen, hogy mindig minden kis napi piszlicsári dologból óriás balhé lesz, mert hogy könnyen lesz. No, hát ezekkel szavakkal köszönök el mára, hamarosan jelentkezem a következő demencia tünettel. Sziasztok!